1. Sziasztok Loki szurkolók, ez itt a Loki Section, túl vagyunk a bajnokság kétharmadán, én Macski Laca Én vagyok. pedig Bács Zalán, sziasztok! Szevasz Zalán! Szia Laca! És szia Balázs! Sziasztok! Vendégünk a mai műsorban Halmai Balázs, kommunikációs szakember, a DVSC front office-ának meghatározó tagja, akit sűrűn láthatunk a mérkőzéseken a pálya mellett, és amúgy meg a szívünkben, mint örök DVSC szurkolót. Köszöntünk itt a podcastben, és Balázs, hogyan definiálnád te magad, hogyan mutatnád be magad, hogyha saját magadnak kellene leírni, hogy milyen szerepet töltesz be a DVSC-nél? Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. Hát igazából ez a 10. évem a klubnál, úgyhogy viszonylag régre húzódik vissza a történet. Nagyon röviden én úgy kerültem a klubhoz, hogy mikor leérettségiztem Karcogon, utána Debrecenbe jöttem egyetemre, média kommunikáció szakirány, és azon belül elvégeztem két szakot, a moderátort és a kommunikátort, és az utolsó fél évben volt egy ilyen kötelező szakmai gyakorlat, amit a DVSC-nél töltettem el, és a fél év elteltével kaptam egy lehetőséget, hogy akkor állandósuljon ez a szerződés, és így kezdődött igazából a kaland. Ez eleinte utánpótlásban való fényképek készítése meccseken, valamint játékos interjúk voltak, és utána alakult át arra, hogy edzéseken fotóztam többet a nagycsapatnál, meccsekre jártam, meccs utáni interjúkat készítettem, utána jöttek a videók, és azóta pedig folyamatosan teszem a dolgom, tényleg minden nap van valami újdonság, amit csinálni kell, úgyhogy nagyjából így ez a része röviden összefoglalva. Emlékszem rá még így a kezdeti időkből, úgy vagy meg, mint az, aki a Loki TV-t így behozta. Az a te nevedhez köthető az a projekt, vagy csak te voltál annak a zászlós hajó, aki mindig jött, forgatott, a városban is voltak ilyenek? Így van. Hát igazából az egyik alapító tagnak mondanám magam a Loki TV-nél, szóval így indult el, és igen, ugye a városban is voltunk utcaemberét forgatni, meg tényleg családlátogatásos videók voltak, úgyhogy így alakult ki, és ugye a meccsnapi videók, azok pedig ugye, ami most már ugye az egyik fő profil, az pedig ugye az MB2-es időszak elején kezdődött. Egy kis személyes kérdéskörrel nyitnánk most. Nyilván ugye itt megalapoztuk azt, hogy a DVSC szurkolók, akik eddig csak láttak, de nem tudták, hogy pontosan mi a szereped a klubnál, az mi is van. De most egy kicsit ebbe belemennénk, és akkor felváltva teszünk el most kérdéseket Zalánnak. Kezdte Zalán. Jó, hát akkor mi volt a viszonyod a Lokival, vagy a Lokihoz köthető viszonyod, mielőtt elkezdtél volna dolgozni itt a DVSC-nél? Fú, hát én ugye karcagi vagyok, ugye Karcagon nőttem föl, és mi jártunk az Oláh Gabira, az Oláh Gábor utcai stadionba, ugye mérkőzésekre a szüleimmel. És nekem ott kezdődött minden, szóval, hogy tényleg úgy voltam vele már akkor, hogy majd, hogyha egyszer felnövök, meg oda kerül a sor, akkor én valamilyen formában szeretnék a DVSC kötelékébe tartozni, a DVSC-nél dolgozni. Úgyhogy, hát hogyha nem is minden meccsre, de nagyon sűrűn jártunk, ugye, még a Dombi Tibivel fémjelzett csapat meccseire, és nekem ott kezdődött ez igazából, hogy tényleg a Szotyi illatától kezdve Lulu bácsi, tehát így a mai napig megvan minden olyan élmény, úgyhogy mondom, ez viszonylag régre megy vissza. A szakmai gyakorlat, és nem véletlenszerűen kerültél ide, hanem célzottan. Így van, ez volt a terv. Meg hogy azért a futballnak is nagy bolondja vagy, tehát azért kispályán is játszol. Itt volt valami nagypályás karriered, vagy volt esetleg afféle reményed, hogy majd a fizetés neked futball teljesítmény után csippanjon? Vagy? Hát a remény az megvolt, az esély az annyira nem, tehát én Karcagon elkezdtem focizni, amúgy ezt már többször említettem, hogy ugye Varga Kevinnel kezdtünk el focizni. Aha. Ő ugye egy picit tovább vitte, mint én, úgyhogy nem, tehát nekem egy másfél edzés volt, aztán hányás lett a vége, úgyhogy nem. De igen, ahogy mondtátok, tehát ugye a foci szeretete az megvan azóta is, tehát hogy kispályázok, régebben egyetemi kupába játszottam, úgyhogy a debreceni média válogatottban van egy-két fellépésem, úgyhogy meg néhány gól, de kiszámoljuk. Meg néhány gól, hát azt hagyjuk. Úgyhogy igen, tehát így a heti egyet azt próbálom tartani még most is. Ugye körülírtad már azt, hogy pontosan mi a feladatod a DVSC-nél. Hogyan néz ki egy edzésnap így munkaügyileg szempontodból, illetve egy meccsnap? Hogyan áll össze? Az edzésnap az igazából azon múlik, hogy milyen közel vagyunk a hétvégi mérkőzéshez. Szóval általában úgy szokott lenni, minden napra próbálunk valamilyen információt adni a csapatról, hogy éppen hol állnak, ugye, hogyha mondjuk a hét elején inkább egy visszatekintő interjú az előző mérkőzésre, és akkor utána kezdjük el fölvezetni a következő találkozót. Most például a holnap szerdán, nem tudom mikor van adásban,
Holnap. Szerdán. Szerdán, tehát akkor ma fotóztam edzésen reggel, ugye egy ilyen kis felvezető ugye az zalaegerszegi mérkőzésre, szurkolóinformációk posztolása és egy-két ilyen aktualitás a csapatról, és akkor a mérkőzés nap az pedig ugye reggel a közösségi médiában az egy meccsnapi poszttal indul, és akkor utána nyilvánvaló attól függ, hogy idegenben van a mérkőzés vagy Debrecenben, ugye mi általában aznap szoktunk utazni mindenhova, 5-6-an, és akkor érkezés követően pedig ugye várjuk a csapatot, mindig ott vagyunk, mielőtt ők megérkeznek. Kezdőcsapat posztolása, érkezős képek posztolása, és akkor onnantól kezdve pedig ugye a mérkőzésen én kamerázni szoktam, ugye 90 percig a pályaszélén állok. Még annyi dolgom van, hogy meccs előtt és meccs után én vagyok a klubmédiás, ami azt jelenti, hogy a tévé által kért interjúk, azokat nekem kell intézni. Ugye a meccs előtt és meccs után a vezetőedzővel, illetve a meccs után van egy játékos interjú, és akkor azt nekem kell intézni a tévének. Ez egész mozgalmas. Mozgalmas. Ja, nem unatkozom. Mi volt a legnagyobb élményed, amit itt a Lokinál való munka adott neked? Én megmondom őszintén, hogy én még a mai napig úgy járok el minden meccsre, hogy tényleg, hogy egész héten azért dolgozol, hogy végre ott van hétvégén a meccs. Szóval én minden meccsnapot szeretek, de a nemzetközi kupákat, kupameccseket emelném ki, azért a külföldi túrák, azért Örményországban is ugye voltunk a csapattal, vagy amikor a Rómával játszottunk Olaszországba, tehát minden olyan külföldi túra, az nekem nagyon, nagyon megmaradt. És mi volt a legnagyobb kihívás ebben a 10 évben, amíg a DVSC-nél voltál? Vagy miért a DVSC-nél vagy? Legnagyobb kihívás? Hát ez egy jó kérdés, és nem is nagyon gondolkoztam még rajta. Talán a legnagyobb kihívásnak azt mondanám, hogy kicsit így magamba letisztázni azt, hogy mondjuk alkalmas vagyok-e arra a feladatra, ami vár rám itt a klubnál. És azt mondanám, munka szempontjából nem tudnék most ilyet mondani. Az, hogy a saját magadat így ilyen helyen Saját kezelni, magamat, és igen. bíztatni magadat, Hogy egy ilyen közegben megfelelek-e, és hát bízom benne, hogy igen, ha már akkor igen. akarok lenni, akkor igen. És fejlődni benne, akkor igen. Köszönjük szépen ezeket a személyeddel kapcsolatos bevezető gondolatokat, és akkor a mérkőzésről beszélgetnénk. Újpesten nem sikerült pontot szerezni, viszont az első percektől kezdve én azt éreztem, ugye rövid bevezető gondolatok most a meccsről, hogy nem vagyunk elég élesek, nem feltétlenül sikerült szerintem úgy beleszaladni ebbe a meccsbe, ahogy kellett volna, és aztán meg a meccs az így folyamatosan visszacsapott nekünk, viszont óriási tartás volt szerintem bennünk, és nem az volt, hogy 10 emberrel aztán még ott kaptunk rá gólokat, és akkor folyamatosan egy nagy zakóval jöttünk haza, hanem meg tudtuk szorongatni az ellenfelet, még hogyha ilyen ordító zicsereink nem is voltak, azért az újpestiekről már mindent elárult, hogy egy 10 emberrel futballozó csapat ellen így tudtak örülni a győzelemnek, úgyhogy én már ezt sikernek értékeltem. Igen, meg hogyha csak így általánosságban beszélünk először a meccsről, akkor azért azt is el kell mondani, hogy igen, ez egy tipikus újpesti meccs volt, egy tipikusan olyan, hogy semmi nem jön össze, mintha ellennénk ott átkozva ebbe a lila-fehér csodadobozba. És ennek ellenére azért azt mondom, hogy ez egy olyan vereség volt szerintem, ami a csapatnak a karakterét azt még erősebbé tudja tenni, és még inkább céltudatossá tudja tenni a csapatot, mert küzdöttünk, másztunk, túrtuk, mint vaddisznó az avart, nem jött össze, de szerintem az akaratra, meg a próbálkozásra senkinek egy rossz szava nem lehet. Abszolút. Pálya mellől? Igazából mindent elmondhatok, tehát igazából én is így látom a dolgot, szóval, hogy ugye van különbség vereség és vereség között, ugye ez egy abszolút vállalható vereség volt, tényleg ugye 5-ször nyertünk eddig Újpesten, ugye a 6. sajnos nem született meg, pedig amúgy közel voltunk, amit Laca, te is mondtál, mindent elmond tényleg az, hogy tényleg gyakorlatilag az Újpest 10 ember ellen is backelt, mondhatjuk ezt egyébként, tehát hogy abszolút vállalható volt a játék. Az, hogy most a végén nem sikerült, nem jött össze a gól, nyilván fájó, de hogyha ránézzünk a tabellára, akkor még azt gondolom, hogy így is elégedettek lehetünk. Úgyhogy egy-egy meccs azt mondom, hogy belefér, így, és tényleg azt mondom, hogy a mutatott játék a második fél időben nem volt a probléma. Abszolút, és akkor részletekre rátérve, ez már sokadik alkalom, hogy az első félidő az nem feltétlenül úgy alakul. Mondjuk ez alól kivétel volt pont a legutóbbi Újpest elleni mérkőzés, akkor megszórtuk őket, mint az állat az első félidőben, de most ez nem sikerült, és
Most ezt az álmosabb kezdést, vagy ezt a kicsit ilyen belealvósabb részt, én azt mondom, hogy nem segítette azt sem, amit páros héten dicsérünk, Navarro mesternél páratlan héten nem dicsérünk, hogy belenyúl és valamit változtat a kezdőcsapaton, amire nem számítanánk. Na most az a változtatás az volt, hogy kikapta a kezdőből az egyébként elmúlt hetekben nagyon jó teljesítménynyújtó Ciblát és Komáromit. Bekerült Bermého és Szuhodowski Soma. Szerintem ez egy kulcs változtatás volt, ami most nem feltétlenül sült el jól, és meg kellett szokni, hogy másfajta szélsőink vannak most. Zalán, mit gondolsz erről? Ez az volt az alapkoncepció szerintem, hogy a Berme is meg a Suho is nem inkább gyorsan a szélén lefelé, az alapvonal felé mennek, hanem inkább befelé segítenek, és a két szélsővédő meg tud menni fel az oldalvonalak mellett. Nekem ez volt a koncepcióm az egészről. Hát a Szuhodowski egyébként mondhat bárki bármit, szerintem nem játszott rosszul, volt veszélyes kapuralövése. Volt, nem volt rossz. Szerintem teljesen rendben volt. A Berméről viszont már egészen más véleményen vagyok, én nagyon sokáig védtem, viszont ezt a teljesítményt sajnos nem tudom. Te egészen addig védted, soha nem volt még ilyen szerintem, hogy együtt utaztunk idegenbeli mérkőzésre, és akkor nyilván ugye miről beszélgettünk a fociról, és te még akkor is védted, még amikor kifutott a pályára, még akkor is védted, és akkor Sőt, az első 3 rossz megmozdulásánál is nem voltál vele olyan karcos. sőt, a jó passza után is mondtam neki, hogy láttad? Ja, tényleg így böködött, hogy na látod, a Bermeho. Szóval, ja, Balázs, Igen, hát ugye abból kiindulva Berménél, hogy a Paks ellen beszállt egyébként a végén, nem tudom, emlékeztek rá, kifejezetten jó volt, tehát hogy amúgy várható Igen. lett volna esetleg egy jó teljesítmény tőle. Nem tudom én is az okát, hogy mik a változtatásoknak ugye az okai, de hogyha megnézitek amúgy, szerintem nem volt még 2 olyan meccs egymás után, amikor ugyanaz a kezdő Igen. ment volna ki a pályára. Tehát, hogy próbálja a versenyhelyzetet ugye fenntartani ezzel a vezetőedző. igen, és ki volt ennek az ilyen állatorvosi lova, ugyanennek a szélső forgatásnak a mestereink közül az elmúlt időszakban? Blagojevic szerintem. Ő volt az, aki rendszeresen forgatta a szélsőket. Hát akkor, hogyha valaki nagyon rosszul játszott, de hogyha nála jó volt a csapat, akkor ott az a kezdő ment ki hetekig, hogyha az Hát a szélét én azt úgy emlékszem, hogy nagyon forgatta. Tehát, hogy ott indokolatlan helyzetekbe bekerült az Oliveira. Sok szélsőnk volt, és amikor 5-ek lettünk, akkor valóban, de azért, mert nem volt mindig jó a teljesítmény. Ja. De amikor meg jók voltunk, akkor én úgy emlékszem, de javíts ki, akkor nem váltott a Igen, csapat. lehet, hogy így volt, igen. De igen, és akkor most ugye nem feltétlenül volt indokolt ez a váltás, még a múlt héten nagyon megünnepeltük, hogy Batik az mekkora döntés volt Juga helyett most a csapatba tenni. Ez most nem feltétlenül jött össze, ráadásul ugye ezt meccs közben is, ha már Juga, hogy Jugának az összesen annyi eladott labdája még szerintem mióta itt van nem volt, mint ezen a mérkőzés első fél idejében, és látszott, hogy nagyon lőné elfele a szélére a szélsőknek, de hogy a szélsők meg belül vannak, ezért sem sült el feltétlenül jól ez a változtatás. Igen, hát új helyzet volt szerintem a szélsővédőknek is, hogy ott kellene lenni, ahol amúgy az támadó szélsőnek kellene lenni. Mondom ezt úgy, hogy egyébként nem tudom, hogy tényleg ez volt az elképzelés, csak tippelek. És szerintem nem csak ez, hanem az egész csapat olyan álmosabb volt. Tehát ami a szezon elején, az első pár fordulóban legnagyobb erősségünk volt, hogy nagyon bekezdtünk minden meccsen, és minden meccsen úgy mentünk, hogy az első 10 percben gólt szereztünk. Na most tavasszal ennek az ellenkezője történik, viszont a második félidőkre meg mindig úgy megyünk ki, hogy ott viszont már vért ittunk előtte, csak előtte azért volt egy első félidő. Igen, egyébként, ha nem annyira szakmai dolog, de te ebbe szerintem belelátsz, Balázs, hogy szurkolóként gyakran pénteki meccs, szombati meccs, vasárnapi meccs, Semmi csapat nem jó. szempontjából, nekünk semmi nem jó a csapat szempontjából, itt ennek van bármiféle lefolyása. Melyiket szeretitek a legjobban? Vagy te személy szerint? Hát én személy szerint nyilván, mint mindenki, azt ugye én se értem, hogy mondjuk 2 hét múlva játszunk, mondjuk az MTK-val, és most tudtuk meg tegnap. Tehát, hogy az, hogy mire várnak, azt ugye nem tudjuk mi se. Nyilván a játékosok is szeretnék tudni, de szerintem különösebben nem befolyásolja őket. Tehát ugye nekik majdnem minden út ugye 2 napos, ugye max annyit befolyásol, hogy mennyire hosszú a héten a felkészülési időszak. Szóval ennyi, de hogyha nekik vasárnap este 8-kor kell játszani, az se okoz problémát. Tehát, hogy őket annyira nem befolyásolja a kezdési időpont, meg a nap sem. És hát aki egyébként a mérkőzésen megint a jobbak közé tartozott, de aztán hamar kiixelte magát, az pedig Szücsi. Nem tudom, hogy róla mit gondolunk az ő teljesítményéről. Ez a nagyon magas intenzitással belelépegetek a játékba, ez szerintem nagyon kuriózum. Erre látszik, hogy nincsenek felkészülve, olyan hamar átjátsza a középpálya közepét ezzel. Viszont nem tudtuk olyan sokáig kamatoztatni, mert volt egy
nem sárgalapja, aztán meg ugye később egy sárgalapja. sárgalapja, ami ugye azzal pirossá váltott át. Erről hogyan vélekedünk? A Szücsi az szerintem mindig felfelé lóg ki, tehát hogy neki már van egy ilyen alap játéka, hogyha neki nem megy annyira, akkor is felfelé lóg ki. És most is egyébként ez volt, hogy nagyon-nagyon gyorsan át tudott lépkedni az újpesti középpályán. Ő volt igazából a támadásainak a kulcsa minden egyes alkalommal, viszont már az első fél időben látszott, hogy vehemensebben megy bele a párharcokba néha-néha, viszont sárgát érő fajta az első fél időben nem igazán volt, majd azt megnézzük később, van erről egy videó. Aztán a kiválása az ugye nem csak az jelentett, hogy emberhátrány volt, hanem hogy az egyik legjobb játékosunkat is elvesztettük ezzel. Igen, és valamit ehhez hozzá tudsz pakolni, Balázs? Folytasd nyugodtan. Ami nem annyira tudod, hogy ez mégiscsak csapaton belüli ember vagy, tehát most nem mondhatod azt, hogy ez jó volt, rossz volt, hülyeség volt, tehát nem is akarunk nyilván ilyen helyzetbe hozni. Viszont az Újpestről beszélhetünk szerintem. Ők az elején ott azért találtak egy gólt, utána pedig annál a gólnál megint azt kell mondani, hogy talán azért ott többen is hibáztunk. Minden gól hibából van, de hogy ez egy elkerülhető sztori volt, szerintem. Hát, igen. Igen. Nem szeretnék senkit így beváltani, hogy ez az ő, meg az ő hibája. Hanem ott elcsúsztunk védekezésbe, és benne is lehetett volna talán egy kicsit magabiztosabb, mert oké, lehet, hogy úgy látszott, hogy bele fogott érni előtte az újpesti csatár, vagy nem, ki tudja, de nem tudom, ezekben a helyzetekben szerintem sokkal határozottabbnak kell lenni, mert sok gólt kaptunk ezekből a pattogó, nem biztos labdákból ott a 16-oson belül. Igen, és ugye ott a Vajda volt, aki Balázsnak pont mondtam, hogy ez a mi podcastünknek ebben a szezonban egy örök végigkísérése, hogy a Vajda mint bal hátvéd. Tehát, hogy ez most megint nem kerül neki bele a nagy bal hátvéd könyvbe, ez a fajta védekezés. Ugye úton volt az ember után, és aztán ott ugye az ő embere volt az, aki végül ebből a szituból, ahol ugye lehet a Benni is megakadályozhatta volna, vagy a másik oldalon már eleve megakadályozhattuk volna. Azért ebből nem feltétlenül voltak olyan jó dolgok, de hogy, és ezt te szoktad ide citálni, hogy a mérkőzésnek van egy lélektana. Weber Györgytől idézve. Volt egy tizi, amikor még visszajöhettünk volna a meccsbe, és ott mikor az kimaradt, én onnantól kezdve úgy kicsit elkezdtem lebegni. Tehát hogy azt mondtam, hogy gyerekek, itt már nem tudom, hogy mi lesz ebből a meccsből, lehet, hogy lehúzhatjuk a WC-n. Hát azért ott a kihagyott 10 után. Egyébként mielőtt bárki rosszat mondani, azt hagyja ki a 11-est, aki odárugni a 11-est. Tehát, ja, hát egyértelmű. Tehát szerintem Balázs emiatt nem érheti szó, és egyébként nem akarta rosszul lőni, ott épp hogy a kapufa mellett elment, hogyha egy picit beljebb van, akkor azt nem érje el. Banai van egy ilyen kimerevített kép, nem tudom melyik oldalon láttam, de látszott, hogy amikor a labda már kint volt, Banai az még bőven úton volt a sarok felé. Tökéletesen akarta rúgni Balázs nagyon, ez lett a veszte sajnos. Neked erről van egy közeli videó biztos, mert... Persze, hogy ne. Ilyenkor van valami szitu, akkor egyből oda... Hát igen, ugye a szabadrugás büntető szöglet nyilván ugye az teljesen más, ugye arra fel tud készülni az ember, ugye, de hát alapból szinte majdnem végig be van kapcsolva a Reds gomb a kamerán, ugye 90 perc alatt, hogy nem maradjunk le semmi, úgyhogy sajnos test közelből én is láttam. Akkor Balázsnak van erről egy kimerevített, vagy egy nem kimerevített felvétel, hanem egy konkrét. De azt ki lehet merevíteni. De azt ki lehet merevíteni. Igen, tehát a Balázsnak is ez szerintem, mivel van egy Zsuzsák Balázs a csapatban, ezért automatikusan a 11-est az gólnak vesszük. Viszont, de tényleg, tehát hogy szerintem tényleg annak vesszük, holott tudjuk, ugye 2 vagy 3 adással ezelőtt beszélgettünk Rátonyi Gerivel, hogy az XG értéke 0,78 csak a gólnak. Tehát több mint 20% az esély arra, hogy kimaradjon. Igen, tehát több mint 20% az esély arra, hogy kimaradjon, és hát sajnos most ugye ebben az esetben ki is marad. És hozzáteszem, az első fél idő végén egy lélektanilag nagyon fontos pillanatban, egy gyönyörű játék végén a 16-oson belül Bermehónak annyi dolga lett volna, hogy megfogja a 2-es gólfütőt, ezt belerakja a labdába egyből. De ő a 2-es gólfütővel még megigazította, és 2-ből akarta lyukba találni. Amire sajnos szerintem az U19-es MB3-as bajnokságban sincsen idő, hogy ezt megcsinálja. Hogyha egyből elteszi, akkor lehet, hogy sokkal boldogabban megyünk egy lélektanilag jó pillanatba a félidőre. Így ebből nem ez lett. Nehéz, mert itt van Balázs, és nem tudom úgy szidni Bermehót, ahogy szeretném. Tehát, hogy nem mint hogyha átadná, vagy ilyesmi. De a Bermehónak szerintem
komoly gondjai vannak ezzel a magyar profizmussal is, és szerintem ő nem egy NB1-es szintű játékos, neki szerintem itt az egyik utolsó fellépése volt ez, de hogy vegyem kicsit ki az élét ennek a dolognak, nekem van arról egy vízió. Szerintem a Navarro mester és a Bermehónak az édesapja valószínűleg valahol ifi csapatban együtt játszottak, és a kurva jó haverok voltak, aztán megfogadta azt, hogy én gondját viselem ennek a kölyöknek, és valamit kezdek vele. Nem tudok más magyarázatot találni erre, mint a fele vagy a teljes baráti szeretet, hogy miért ad ennyi lehetőséget a Bermének. Rosszabb esetben az is lehet, hogy a gimnáziumi barátnője volt a Bermének az anyja. Tehát, hogy nekem az aztán már tényleg egy elvakult konteó, de szerintem a Bermehónak több lehetőséget nem kell kapni, pláne úgy, hogy Kocsis vissza fog térni ebbe a csapatba. Úgyhogy a Berméről én ennyit gondoltam volna megjegyezni. Egyébként visszatérve Balázs, ezt te látod szerintem a legjobban. Van-e még olyan poszt a DVSC-nek, ahol akkora versenyhelyzet van, mint mondjuk a szélsőknél? Jelen pillanatban szerintem nincs. Tehát azért hál' Istennek azért jó minőségi szélsőink vannak, szóval tényleg azt gondolom, hogy Mínusz egy. igen. Oké. Igen, tehát nem gondolnám, hogy van máshol ilyen. Most úgy nagyjából megvannak ugye fix pozíciók egyébként a csapaton belül, talán ez az egy, ami kérdőjeles lehet, és tényleg a pillanatnyi, vagy az edzésen nyújtott forma, vagy az előző meccsen való forma, ami dönthet egy ilyen helyzetben. Lehet, hogy edzésen is zseni Bermehón. Igen, azt hallottuk már, hogy edzésen ő nagyon zseni, meg ő nagyon tudja, viszont félidőben őt kikiabáltuk a csapatból. Az első félidő úgy ért véget, hogy valahogy ő kapott egy ígéretes paszt, és sikerült neki úgy átvenni, hogy méterekkel maga mögé, igen, tehát hogy méterekkel maga mögé ment a labda. Ja, nem arra gondoltam. Te arra gondoltál, amikor 16-oson belül megállította és elrúgta, és azzal ért véget az első félidő. Itt hegyeztem is a szememet, hogy ki fog legjobban melegíteni, és aztán egy olyan dolgot láttunk, amit eddig nagyon kevésszer senki nem melegített, mert mindenkinek be kellett menni az öltözőbe, mert Navarro mester oda le tud menni. Erről mit lehet tudni? Tehát, hogy erre van lehetőség? Nincs lehetőség? Nem, hát ugye most el volt tiltva, szóval nem. Nem érintkezett a csapattal Nem. semmilyen formában. Szuper, nem cseréltünk a félidőben, viszont ennek ellenére mégis valahogy kicsit harcosabban, olyan fickósabban érkeztünk ki, aminek ugye meg is lett az eredménye. Szücsinél. Hát nem csak az, azért azt tegyük hozzá, hogy előtte, a Szücsi kiállítás előtt volt egy 10 perc, amikor az Újpest kereste, hogy hol van a labda, de nem találta. És amúgy tényleg az egy nagyon masszív időszak volt, tehát hogy ott nem jöttek, 16-os, az ő 16-osuk, és a fél körív között zajlott végig a játék. Igen, és hogyha nincs az a kiállítást Szücsinél, azért is nagyon fájó, hogy biztos, hogy az Újpest ezt nem bírta volna 45 percig, mi viszont szerintem igen, mert ez egy nagyon idegörlő labdatartás volt a védekező szempontjából. Biztos vagyok benne, hogy akkor nem 2-1 a vége, hanem 1-3, mondjuk. Sajnos azt már nehezen ezt már nem tudjuk meg, de annyival akkora minőségbeli változás történt az első félidő játékunkhoz képest, az igaz. És akkora magabiztossággal jöttünk ki a második félidőre, hogy tényleg nem volt labda az Újpestnél. Egy kontrájuk volt a 46. percben, és utána meg nem volt náluk labda. Igen, de valahogy szerintem, vagy nem tudom, Balázs, te hogy érezted, hogy szerencsésebb volt egész meccsen az Újpest, hogyha csak az ilyen szituációkat is vizsgáljuk. Hát a péntek 13 az most nekünk sült el rosszabbul, ugye a 10 évvel a kiadott büntetővel. Abszolút, tehát igen, hogyha picit visszamegyünk, ugye, hogyha megnézitek, akkor ugye beszéltünk is, hogy a csapat az első 20-25 percben ugye mostanában mindig álmoskásan kezd, de az, hogy tényleg második félidő elejétől kezdve milyen más intenzitás, és főleg amúgy itthon érzékelhető, amikor a B közé felé támadunk, saját bőrömben is tapasztal, tehát azt a hangulatot érzem és tapasztalom, hogy mennyire más extázis van ott, tényleg csapaton belül, szurkolókon belül, és hát igen, sajnos itt ez a felelőtlenség Szücsikétől. Lehet, hogy ő se gondolta azt, hogy az elsőre kapott egy sárgát, de így sajnos így. Hát, de ugye a második sárga, ami ugye a kiállítást eredményezte, azelőtt azért, hát ilyenkor fáj nagyon az első sárgalap. Fáj, megnézzük? Nézzük meg. Nézzük meg, hogy mire kapott Szücsi egy jó pofa sárgalapot. Sokan ezt kinevették, ezt a szituációt, tehát itt vagy a Balbeckből na, igen. Hát gyerekek. Már hozta is oda az öreg bogár. Gyerekek. Ezt nem láttam így még ezt a felvételt. Csak hogyha... Bocs, tehát hogy ezt minek minősítette akkor a játékvezető? Ütésnek? Mert ha ütésnek, akkor piros. Nem tudom egész pontosan, hogy minek, és az sem, hogy miért kapta a sárgalapot.
ugye látjuk, hogy kitette a kezét, és úgy futott ugye De neki. nézd meg azért, mert az újpesti bele akar állni az útjába, tehát Szűcs az nem az újpesti játékos felé mozog, hanem elfele tőle, tehát na mindegy, amit akartam mondani, hogy igen, kapott egy kamusárgát, viszont a második sárga az volt, egyértelműen az volt, viszont nem akarom Szűcsről leszedni itt a keresztüzet, mert egy fiatal játékosnak karrierjében szerintem kellenek az ilyenek is, Beszéltük hazafele. Igen. hogy nem baj az, hogy így beleugrott, ma ez a későbbiekben neki nagyon jó lesz, hogy ez megtörtént vele, mert tanul belőle. Igen, és ebből talán egy kicsit ő is érzi azt, hogy egy ilyen meccsen, akkor mi az, ami belefér. Ahhoz képest amúgy, amilyen Szücsinek a stílusa, szerintem nagyon kevés ilyen eset van, hogy ő kvázi ilyen felelőtlenül belemegy, mert neki amúgy maga a játéka, azt szerintem sokkal több párharcot és sokkal több lapot hordoz magába, mint amennyit kap. Igen. Nem tudom mi. Hát egyrészt meg valószínű, hogy Dániában ezt le se fújják, tehát egy kicsit még ott volt. Igen, de Igen. azt az egyet nem tudom, tehát hogy ugye itt háttal volt a játékvezető ennek az esetnek? A sárgánál? Igen. Nem. De hogy De igen, nem kifejezetten azt az esetet nézte, hogy látod, hogy volt ott valami kontakt, igen. lefújom, azt adok egy sárgát, de ez még felelőtlenebb a játékvezető részéről, mint Szücsitől volt a csúszás a második félidőben, csak így halkan jegyzem meg. Igen, és ezzel azért azt minden csapat megérzi, hogyha aztán kevesebben vannak. Ráadásul ugye kaptuk rá utána rögtön a második gólt. Második gólról szerintem azért beszélnünk kell, és ugye ezt ilyenkor, mikor kritikát fogalmazunk meg, vagy valamit, azt mindig a fejlődés érdekében tesszük. És most ugye a Benny nálunk a nézők, szurkolók, hallgatók által megszavazva a legjobbja lett a december-januári hónapnak. Mi is nagyon kedveljük, nagyon sok sikert kívánunk neki, de ezekre a labdákra ki kell mozdulni. Tehát, hogy nyilvánvalóan, tehát, hogy senki nem abban a percben lesz a toppok topja, amikor beteszi és harmadik meccse kezdő, de ebből szerintem ő is fog tudni tanulni, mint ahogy Szücsi tanul majd ebből az esetben. Persze, meg hát azért ez egy jelzés az edzőstábnak és kapusedzőknek is, hogy erre külön akkor egy kicsit jobban rá kell feküdni Bennél, hogy jobban érezze ezeket a szituációkat, de nincsen semmi baj, hát ő is 20 éves, most hibázzon. Igen, ezzel kapcsolatosan itt a Bennit, ti most mit éreztek csak lélektanilag? Ki kell venni, ki lehet-e venni egy ilyen miatt, vagy mire számítottok? Én azt gondolom, ugye, hogy volt szerencsém ugye most Törökországban, ugye az edzőtáborban Benni azért elég sok lehetőséget kapott. Ugye Varga Ádámot ugye visszarendelte a Ferencváros, aki ugye Törökországból Spanyolországba repült így, és ugye őt elvesztettük, úgyhogy így Benni viszonylag sok lehetőséget kapott, és szerintem kint abszolút élt vele, szóval, hogy teljesen jól megértette magát a védelemmel, meg volt az összeszokás, és tényleg azt érzem, hogy a csapattársak is bíznak benne ugye a mérkőzés közben. Komolyabbat nem hibázott szerintem eddig, és azt sem mondom, hogy most hibázott. Lehet, hogy csinálhatta volna másképp, de szerintem hosszú távon ő egy abszolút meghatározó kapusa és játékosa lett a DVSC-nek, úgyhogy jó úton halad, az adottságai szerintem azok kifejezetten jók, úgyhogy én személy szerint nem váltanék. Én sem váltanék. Egyrészt azért, ami Balázs nagyon jól elmondott, meg ugye Benni nekünk egy saját nevelésű srácunk, sőt, ő már a 3 szezonnal ezelőtti bronzérmet nyert csapatnak is a tagja volt 17 évesen, tehát azért az egy elég komoly dolog, és 3 éve ő várja, hogy a felnőtt csapatnál megkapja a lehetőséget, megkapta, a hónapjátékosának megválasztották a szurkolók is. Szerintem most az, hogy hibázott, az nem feltétlen kell, hogy azt eredményezze, hogy kikerüljön a csapatból, mert egyébként meg mellette volt több bravúrja is, annyi, hogy esetleg a beadásokra egy kicsit rá kell dolgozni. Emellett pedig egy kicsit praktikusabb dolog is, a fiatal szabályban ő benne van. És már csak ugye azért is, és behozom ezt a szempontot, Szücsivel így nem jönnek a percek, szerintem ki se lehet venni. Tehát most ebbe a helyzetbe szerintem, ha valaki azt mondja, hogy persze 20 éves, bele kell, hogy férjen, semmi gond nincs azzal, hogyha most a rutinosabb bemutatkozik mondjuk Demjén, szerintem most nem lehet, tehát hogy kell a fiatal perc, ebbe az esetben nem lehet őt kivenni, viszont hogyha már most erről beszéltünk, Benninek szerintem van egy baromi nagy erénye, ami kevés kapusnak mondható el, mindkét lábbal szerintem egész jó. Igen. És tényleg ott hazaadás, megy, bal, forgatja a bal lábáról a jobb lábára, nem lehet neki kvázi rosszul hazaadni, mert szerintem abban viszont kimagasló. Megoldja, és szinte mindig van folytatása a játéknak, nem pedig csak elpicsázza a labdát. Tehát... Igen, abszolút. Igen, tehát akkor megvolt a második gól is, ilyen körülmények között.
De nem szartuk össze magunkat, és tényleg utána volt egy kis szerencsénk, Jugának a megpattanó lövése, amivel szerintem sokkal nagyobb lendületet kaptunk, mint egy összeesett csapat mutatott volna, és baromi jól mentünk bele. Későn cseréltünk szerintem, nagyon-nagyon üvöltött ez a meccskép a cseréért, és én nem hoztam volna le a Jugát, mert akárhogy is sok labdát eladott, meg nem feltétlenül az ő meccse volt, mint ahogy egyénenként amúgy senki sem volt. Szerintem ő jó lehetett volna még a továbbiakban. Balázs. Így van. Igen, tehát, hogy Juga attól függetlenül, ugye, hogy mennyi labdát eladott ugye ezen a mérkőzésen, és nem ez volt az élete meccse, igazából ezzel a góllal kicsit úgy visszaadta azt, amit ugye mondjuk előtte elvett. Hát abszolút benne volt, meg hát ő egy teljesen más játékos, tehát azért látjuk testközelből, ti is azért, mint szurkolók, hogy annyira benne van a váratlan egyébként, és annyira stabil, és ad egy karaktert a csapatnak. Elképzelhető, hogy elfáradt egy kicsit már a végére. Nyilván nem tudjuk azt, hogy ugye a másodedző, ugye, Alex ugye megbízott edző miért döntött a cseréje mellett, de hát így látta jónak. Az is lehet, hogy egyébként előzetesen volt valami kis fájdalma, és ez volt megbeszélve, hogy 70 perc, annyit vagy a pályán, mert többet nem bírsz, mert megsérülhetsz, de bármi lehet mögött. Amit én lehet, hogy meghúztam volna, az inkább a Kovacsukot megküldtem volna a Vajdabote helyett, mert a szélén szerintem lett volna lehetőségünk beadni. És a Kovacsuk a saját posztján szerintem meg tudta volna oldani, és szerintem tudott volna egy kis extrát is hozni. De hát ugye mi lett volna, ha kezdetű mondatokkal tele van a padlás, és sokra nem megyünk vele. Viszont tényleg a szépítő gól után szerintem a csapat is nagyon pozitívan és nagyon nagy akarattal küzdötte végig a meccset, és a szurkolók is. Igen, abszolút, és tényleg szerintem azért is látszik a lelátón, az egy nagyon jó tükre amúgy a teljesítménynek, hogy jól megyünk, sokan eljönnek Újpestre is, baromi sokan kijöttek olyanok is szerintem, a szektorból azt beszéltük éppen, hogy valószínűleg debreceniek nem feltétlenül követik a Lokit, de most jó időpont volt nekik, egy jó program, és akkor kijöttek, nagyon jó hangulat volt, és tényleg, tehát, hogy a végén utána zúgott a mindent bele, meg a hasonló rigmusok, tehát senki nem volt ilyen felkérdező a kommentelőkön kívül, de a kommentelőkkel a lehető legkisebb részben szeretnénk foglalkozni az esetek döntő többségében. Miért nem igazolunk csatárt? Miért nem igazolunk csatárt? Pesics jön, nem jön? Pesics jön. Igen, és akkor többen volt, ott néztük ott egy nagyobb társaságban ugye a meccset, és akkor fú, hát már most csak behozza a Pesicset, tudod, és akkor ott röhögtünk rajta, hogy itt valami maszkot lekap. Mindegy, egyébként a Pesics pletykáról csak egy mondat, neked nem kell róla mondani semmit, Balázs, hogy azt mi nem is szerettük volna. Tehát, hogy 33 éves, valószínűleg egy komoly fizetési igénye van, mi azt nem. Hát meg csak a fiatalok, meg Dodó, meg Soma előveszi el a játékperceket, hogyha ide jön, azt meg inkább ne csinálja. Abszolút. Zárásaképpen ennek a kis blokknak nem a mi meccsünk volt, de szerintem így ki lehet kapni, még akkor is, hogyha tényleg fájó Újpesten vereséget szenvedni. Egyetértek, mondom, szerintem a csapat mindent megtett, ha meg mindent megtettünk, akkor nincs mit szégyelni. Abszolút. Sporizni ettől többet nem akarok. Nem azon ment el a meccs. Viszont megnézzük, hogy mi az, hogy alakult körülöttünk az NB1 22. fordulójában, mert végre először nem szívtuk be a körülöttünk lévő eredményekből, és maradhattunk a vereség ellenére is a lobogón. Szaladjunk gyorsan végig ezeken az eredményeken. Ugye erről a mérkőzésről Újpest Loki sokat beszéltünk, MTK Puskás, na hát ott azért volt büntető, erről szabadabban is beszélhetsz most már, Bazsikám, tehát nincs az, hogy itt gúzsba kötöttünk téged. Nézted azt a meccset? Megmondom őszintén, csak az összefoglalót láttam. És büntetőkről mit gondolunk? Hát érdekes születtek ott is, de hát amúgy az MTK-ra mutatja azt, hogy 2-0-ról fel tudtak állni, tehát hogy azért érdekes eredmények születtek, vagy érdekes volt ez a mérkőzés ebből a szempontból, hogy ezek két tízire hogy tudott válaszolni, a tízikről inkább nem mondanék semmit. Én csak annyit mondok Rusz Márton. Köszönöm. Igen, és gyerekek, tehát én a második tízit láttam, akkor kapcsoltam oda a tévét, hogy így van egy kar, én neki szaladok annak a karnak, mint ahogy a Nagy Zsolt neki szaladt, és összeesek, akkor az büntető? Tehát, hogy mostantól akkor, hogyha egy ilyen szituációban valaki keres, és neki szalad egy karnak, akkor az büntető lesz? Nem értem. Nem volt ütés, nem volt csapás, így voltak ez a védőjátékos. Következetesen igen. Igen, de hát igazából nem! Kivéve, hogyha a DVS üzenet, akkor biztos nem.
Volna, most már nagyon megzavarodtam, de biztos, hogy nekünk nem lesz. Igen, nekünk biztosan nem lesz az. Kérjük már meg vissza ezt az ábrát, gyerekek. Zete, ott is voltak azért vitatható ítéletek. Egy rövid kitekintés itt is, ezután már nem akarok semennyit a bírókkal foglalkozni. Szerintetek lehet-e annak eredménye, hogy már ennyi irányból ilyen ösztűz alatt van a játékvezetői testület? Szerintem lehet. Attól függ, az MLS vezetésébe elhiszik-e. Márpedig én úgy tudom, hogy úgy gondolom, elhiszik. Hát nem tudom, most már igazából a klubok részéről olyan nyomás van, tehát hogyha most sincs esetleg bármilyen eredménye ennek, akkor nem is lesz sose. Tehát, hogy nem tudom. Hát igen, és akkor itt visszajön az a öreg mondat, hogy az MLS a klubok érdekvédelmi szervezetei, ha pedig a játékvezetők sértik a klubok érdekeit, akkor az MLS-nek lépnie kellene. Még visszakérjük ezt a kis ábrát. Köszönöm szépen. Paks, Dió, figyelj, az a Diós Győr most tudott egy kis tartást, egy kis karaktert mutatni. Én nem sorolom őket a kiesők táborába. Láttad a meccset? Néztem, nem volt annyira rossz szerintem az a Diós Győr. Hát jó se volt, de szerintem nem volt olyan rossz. A Paks van inkább szerintem még gödörbe. Tehát, hogy én őket kicsit... Ez a klasszikus rosderbi volt. Hát, de nem is baj. Én azt mondom, hogy az MTK-nak nagyobb sansza lesz kiesni, de arról nem. Barcika az már kiesett, azt szerintem azt így A Sparinak nagyon jót tett a jó öreg Bódog Tamás. Tehát azok pont egy jó, március 14-én, mire velük találkozunk, egy jó flóba lesznek. Az Eto'o pedig kiszenvedte, mert azt láttam viszont, az egy de szenvedős meccs volt, láttátok? Nem gondoltam, hogy valaha fogok szurkolni a Kisvárdának. Hát pedig most a szituáció adta. Balázs? Utolsó 20 percet láttam igazából, ugye a Kisvárai kapufát azt ugye láttam a végén, úgyhogy hát igen, ahogy beszéltük is ugye, hogy az eredmények nagyjából azért jól sültek el, nyilván jobban örültem volna, ha mondjuk itt egy olyan nem nyer egyébként úgy összességében, de ne legyünk elégedetlenek. Nem lehetünk abszolút, mert senki nem nagyon érkezett ránk. Így van. Kivéve egy picikét zárkózott, és akkor erről még muszáj lesz beszélnünk, a Zalaegerszeg. Zete, hogy van? 11 meccs, 7 győzelem, 3 döntetlen és 1 veresség. Az ki ellen van az egy veresség? Nem tudom, most én se fejből. Tőlünk, nem? Nem tőlünk? De. Nem tőlünk? Hát 2-1-re vertük meg őket itt a Nagy Erdély stadionba. Tehát, na, kész. Akkor így. Tehát indítottak egy verességgel, majd utána lejátszottak 10 meccset, veretlenül. Ugyanezt kívánom nekik most is. Viszont ez az Zete volt a másik csapat rajtunk kívül, akit a legnagyobb ilyen misztérium ölelte körül szerintem a szezon kezdet előtt. Sokat beszéltünk itt ebben a podcast stúdióban is arról, hogy kikerült az Zetének a prezipont. A prezire felkerült az ilyen... Igen. Prezi.hu volt egy PPC, aminek a nyitó diája egy pénzes táska volt, és ZTFC volt és ez valami... Spanyolul, és ez valami... Gondoljuk, hogy ez valami belső felhasználású célra került ki. Mindegy, tippelgettük ott, hogy ki lesz a jó, ki lesz a nem jó, aztán segíts, de ez a Joao Viktor, az ott van, az a gyors lépcső gyerek, nem? A gyors gyerek, igen. Na most nem mondok rá semmi rosszat, mert legutóbb, amikor rosszat beszéltem róla, akkor jó volt. akkor jó volt. Most viszont ők igazoltak is, szintén ilyen latin-amerikai vonalon indultak el, és valahogy abból az egész sokféle nyelvű öltözőből ott egy egész jó közösségnek tűnik kirajzolódni. Szerintem baromi nehéz meccs lesz, de abszolút 3 esélyes, és nem értek egyet azokkal a hangokkal, ami szerint mondjuk félve vagy rettegve kell valakinak elmenni Egerszegre. Abszolút így gondolom én is, tehát, hogy itt, amit az elmúlt 11 meccsen csináltak, 10 meccsen csináltak, tényleg meg lehet emelni a kalapot, mert összerakta ez a vezetőedző ezt a csapatot. Igazad van abban is, hogy ugye elég sok nemzetiségű játékos van, ugye elég színes a brigád ebből a szempontból, de valami mégis működik náluk. Úgyhogy ugye legelső meccsen ugye 3-3-at játszottunk, ott megvertük őket, tehát 4 pontot szereztünk ugye ellenük ebben a kiírásban. Abszolút nem gondolom én is azt, hogy itt most egyértelműen vagy a hazai pálya felé dől a dolog, tehát simán lehet esélyünk arra, hogy jó eredményt érjünk el, látjuk azt, hogy mindenki ellen van esélyünk, nekünk is az NB1-be, úgyhogy abszolút egy jó meccsre van kilátás, aztán bízunk benne, hogy mi jövünk az a 3 ponttal. Igen, bár én is azt mondom, hogy annak ellenőre, hogy ez az ETE ez eléggé nagy utat tett meg onnan kezdve, hogy a szezon előtt, meg a szezon első pár podcastjében azt mondtuk, hogy a fix kiesők a Kazinc Barcika mellett, és egy valóban jó csapatot sikerült összerakniuk. Csak csatlakozni tudok ahhoz, hogy hát mi vagyunk a dobogón.
ugyanannyi esélyünk van nyerni, mint nekik. Viszont még itt az ő játékos politikájukról egy pár szót azért mondanék, hogy 6 darab kölcsönjátékosuk van Dél-Amerikából, akik a szezon végén visszamennek, mert nem nagyon van opció az ő megvásárlásukra. Nem tudom, hogy mennyire fenntartható ez az ETE projekt. Meglátjuk. Ebben a formájában. Egyébként erről sokat beszéltünk a saját csapatunk kapcsán is, és aggodalmunkat fejeztük ki, amikor jött a Gyokics kölcsönbe, de már ment is, ott volt a Sissoko, az is kölcsönbe van. Ugye a Komárom Gyuszika is kölcsönbe van, de őt nagyon szeretnénk, szerintem mindenki, meg talán reméljük ő is, hogyha itt maradna Debrecenben. Gordics, tehát nálunk is volt 4-5 játékos, csak ugye az volt a különbség, hogy itt nálunk egyik sem alapember. Ott a kezdőből vannak ezek a játékosok? Legalább a fele az igen. Na hát akkor ott Igen. a komoly hatás. Még itt a Fradi meccsen nagyon reménykedtem abban, hogy az Amatót kiállítják, a szűrő középpályásokat, meg a Szendrei kap egy sárgát, mert a Szendreinek a 10. sárgája lenne, egyébként 21 meccsen gyűjtött egy piros lapot, meg 9 sárga, vagy 20 meccsen gyűjtött egy pirosat, meg 9 sárgát. Hát ő akkor egy daráló kis stílus igen. képvisel, igen. Reméltem, hogy kap még egy sárgát, mert akkor a csapatkapitányokat elvesztük, meg hogy Amátó kap még egy sárgát a meglévője mellé, mert akkor nem marad középső középpályások, és úgy láttam, hogy cserébe se nagyon van olyan, akit be lehet hozni a helyükre. Zete meccsről még csak egy olyan gondolatot, hogy nyilván ugye szeretnénk, hogy mi az, amit szeretnénk elhozni a 3 pontot, vagy jó eredményt elérni. Mi lehet a kulcsa, mire tudunk így támaszkodni szerintetek, hogy Szücsit elveszítettük, Navarro mester visszatér a kispadra, az szerintem jó lesz, tehát hogy az minden csapatnak jót tenne, vagy egy plusz löketet adna. És most még Navarrót fogjuk látni. Azt, amelyik batikosan nyúl bele a csapatba és zseni, vagy amelyik azt mondja, hogy Bermehó, régi barátom gyermeke, gyere és szánts fel a bal oldalt! Szóval egy ilyen utolsó kérdéskörbe ti mit gondoltuk erről? Hát ezt nem lehet tudni szerintem egyébként. Tehát hogy milyen taktikát választ a mérkőzésre, vagy milyen kezdőt fog kialakítani, elképzelhető, hogy meccs előtt 1-2 nappal fogja tényleg eldönteni azt az ő fejébe, hogy akkor hogy és mint szeretne. Ugye Kocsis visszatér. Abszolút. Ugye, szóval azért ő egy láttuk ugye az eddigi mérkőzéseken, hogy abszolút segítségére van a csapatnak, és abszolút lendületet ad a gárdának, úgyhogy fogalmam sincs, hogy mi lett a kulcs tényleg, tehát lövésem sincs róla, nagyon bízom benne, hogy sikerül megtalálni azt, ami hatékony lesz. Én úgy gondolom, hogy most bele fog nyúlni a meccsbe, már mégpedig úgy, hogy a Soma legutóbb hamis 9-es játszott az ETE ellen, és nagyon-nagyon tetszett, amit ott csinált, sőt az összes labdarúgó adatokkal foglalkozó oldalnál ő lett a meccs embere azon a meccsen, sőt talán gólt is lőtt, és egyébként 2-1 lett a vége, de az lehetett volna több is, és le is simázhattuk volna nagyon azt az etét. Lehet, hogy ezt most is meg fogja húzni szerintem. Akkor egy Donát Szuhó cserét predestinálsz. Meg egy Ciblát, meg egy Komáromit. A Kocsis az kezdőben nem fog szerintem 4 meccs után visszakerülni, nincsen meccsbe, de majd csereként biztos, hogy jönni fog. Abba is 100-ig biztos vagyok. Kicsit én is ezt akartam mondani, hogy szerintem nem fogunk túrni, tehát nem lesz ez a klasszikus, amiben Donátnak több lehet. Megpróbáljuk őket így kicsit kihúzni, és akkor lehet, hogy kontrából. Hát az NBA egy latin rangadóján. Az NBA egy latin rangadóján. Szuper! Szerintem tök jó végigértünk ezen a kis beszélgetésen. Balázs, köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk a podcastbe. És hát szerintem nem marad más. Ugye hazai meccs majd az ezt követő héten lesz, pénteken az MTK ellen. Akkor készülünk majd Matchday Fesztivállal is, viszont addig akinek módja, lehetősége, ideje, kedve, és nem, mindenképpen, aki tud, menjen Zalaegerszegre. Fontos tudni, hogy nem jegymesteren vannak helyek, hanem az ETE oldalán ott vásároljátok meg, és töltsük meg a vendéget. Igen, minél többen, addig is hajrá Loki, sziasztok! Hajrá Loki, sziasztok!